Megmutatod, mit vettél fel? Ja, szerintem az van egyébként, hogy ha bármilyen zenekart csinálsz, ha kibírsz egy évet, már tök menő vagy, ha 15-öt kibírsz, akkor az önmagában már azt is jelzi, hogy csinálsz valami fontosat. Kolosztárra mikor találkoztam először? Na, erről fogalmam sincs, csak azt tudom, hogy az első olyan bulik között voltak a Kolosztár bulik, amiket végig táncoltam úgy, hogy nem középiskolás voltam. És hát rengeteg éjszakai csajozásom is fűződik hozzá. Mert rendkívüli módon lehetett csajozni az olyan zenékre, amik táncoltatják az embereket, és egy kicsit elborulósak. Az ilyeneket szeretik a csajok, és nem csak csúnya lányok járnak. Ja, Istenem, de régóta vagyok már házas. Yeah, Kolosztár forever. Köszi. Kolosztár, hát igen. Én kértem föl a fiúkat egyszer egy szigetes fellépésre. Kitaláltam, hogy lépjen föl a Vidal Park zenekar, de valami olyan dolgot csináljanak, ami szokatlan, vagy nem tudom, tőlük teljesen más. Megalakult a Kolosztár, azt hiszem a Vidal Parkból ugye talán. Egy ilyen pszichedelikus műsort kitaláltak, és akkor megszületett ez a produkció, ami aztán annyira jól sült el, hogy utána a fiúk nem akarták abba hagyni. Úgyhogy végül is büszke vagyok erre a tettemre. Mi már nyomtuk a Kolosztár előtt a pszichedelikus Ethnic Vibration-t. Elkezdtünk együtt játszani sokat, mert hasonló zene kezdődött náluk is, mint amiért mi csináltunk, gondoltuk, végre újra követőkre találunk. Ahogy szokták mondani, hogy aki emlékszik a 60-as évekre, az igazából nem is volt ott. Ugyanezt tudom elmondani az első találkozásomról a Kolosztár zenekarral. Ha emlékeznék rá, hogy történt, akkor igazából nem lettem volna ott. Valahol számomra a zenekar olyan, mintha általam is nagyon kedvelt ilyen 60-as évek régi, elsősorban Pink Floydra gondolok, pszichedelikus dolgokat, egyfajta ilyen modern tánczenévé hibridáltatnák. Valamikor a 90-es évek elején, közepén volt egy ilyen irgalmatlan pszichedelikus hullám. Nagyon naprakész volt a zenekar, tehát ilyen drum and bass-es ritmusok, dobok, húzott, hát tulajdonképpen közte volt a sima, mit tudom, egy beat vagy rock zenekarnak, meg egy ilyen DJ világ között valahol félúton, tehát hogy az elektronika és a hagyományos hangszerek ilyen nagyon egészségesen keveredtek. Csak így először hallgattam őket, akkor az is nagyon nagy élvezetet jelentett, hogy ezeket a számokat meghallgatni. Persze nyúltam volna a hangszerért és játszottam volna benne szívesen, de akkor már ugye koncerten voltunk és ezt nem tehettem meg. De nagyon jó kis élmény volt. Ja, meg hát a géphang. Na, a Kolosztár, igen. Hogy is volt Kolosztár? Tehát robbanó színes tévéről jött a nevük mi, az is nagyon tetszett egyébként. Annak idején volt ilyen televízió, ami fölrobbant például a háztartásokban. Vizuálisan is nagyon oda tették magukat a srácok. Az Andrissal éneklek egy duettet a lemezükön. Én 100%-ig elégedett vagyok magával a számmal is, meg a lemezzel is. És hát sok sikert kívánok neki. A Kolosztár 15 éves, most májusban lemez bemutató a Petőfi Csarnokban. Évekig csak itt távolról figyeltem őket, meg hallgattam a lemezeket, úgy szerettem őket. Aztán egy idő után rájöttem, hogy a fesztiválokon a legjobb pont az éjszakában megkeresni a Kolosztár koncertet.